Segítsünk Istvánkának! Édesanyukámnak az egyik kedves ismerősének a kisfiánál diagnosztizálták a leukémiát, és sajnos a család nem áll úgy anyagilag, hogy ezt a leukémiának a kezelését finanszírozni tudják, és ennek kapcsán a Leukémiás Gyermekekért Alapítvány egy gyűjtést fogott össze Istvánkának, és Dombrádi Andrea február 10-én ennek a támogatására lefut Mátészka körül 35 kilométert, és ezt a futást mi is tudjuk támogatni, én is támogattam már, és ti is tudjátok, ide a képernyőre be fogok mindent vágni. Tudtok ugyanis, tehát utalás helyett tudtok ilyen kilométereket vásárolni, mintha ti is futnátok, tudtok kilométereket vásárolni, és 1 kilométer az 3000 forintba kerül, és minden egyes kilométerrel tudjátok támogatni Istvánkának a gyógyulását. Eddig 257 kilométert sikerült teljesítenünk, és 400 kilométerre van szükség Istvánka gyógyulásához. A kommentekbe be fogom tenni a linket, ahol tudtok ti is segíteni, illetve a képernyőn fogtok látni minden képernyő videót, illetve képernyő fotót ezzel a dologgal kapcsolatban. Hálásan köszönjük mindenkinek, aki úgy dönt, hogy Istvánkát támogatná esetleg pár kilométerrel, és remélhetőleg minden hamarabb meg fog gyógyulni. Köszönöm szépen, megnéztétek ezt a videót, kérlek lájkoljátok és kommenteljetek, illetve közöljétek újra, hogy minél több emberhez eljusson. Mindenkinek további szép napot kívánok, sziasztok!